Szépen könyörgök. Segíts rajtam, Szent Balázs. Gyermekkoromban két fehér gyertyát tettek keresztbe gyenge nyakamon, és úgy néztem a gyertyák közül, mint két ág közt kinéző ilyet őzike. Tél közepén Balázsnapon szemem pislogva csüggött az öreg papon, aki hozzád imádkozott fölém hajolva, ahogy ott térdeltem az oltár előtt kegyes szokás szerint, s diákul dünnyögve, amit sem én, s ő se jól értett. De azért te meghallgattad, és megóvtad gyermeki életem a folytogató torógyíktól, s a veszedelmes mondulák lobjaitól, hogy fölnövén fél száz évet megérjek, háladatlanul. Nem is gondolva terjád. Ó, ne bánt, csúf gondatlanságom. Védj ma is. Segíts, Szebaszta püspöke. Lásd, így élünk mi gyermekmódra, balgatag. Hátra se nézünk, elfutunk a zajló úton, eleresztve kezetek, magasabb szellemek. De ti csak mosolyogtok. Okos felnőttek gyanánt. Nem sért, ha semmibe veszünk, s aztán a bajban újra visszaszaladunk hozzátok, mint hozzád ma én, reszkető szívvel. Mosolyog rajtam Balázs, ki mint a szepegő kamasz térdeplek itt együgyű oltárod kövén, mosolyog rajtam, csak segíts. Mert orvbetegség öldösíme engemet, és folytogatja torkomat. Gégém szűkül, levegőm egyre fogy, tüdőm mind nehezebben kúszva vagy, terhet cipel kifúlva, akként élek én örökös lihegésben, s már az orvosok kése fenyeget rossz nyakam fölvágni, melyet hajdan olyan megadón hajtottam gyertyáit közé, mintha sejtettem volna már. Segíts, Balázs, hisz a te szent gégédet is késed nyiszálták, mikor a gonosz pogány kivégzett. Tudhatod, mi az? Te ismered a penge élét, vérízét, a megfeszített perceket, a szakadt légcső görcseit, s a fulladás csatáját és a rémületét. Segíts! Te már mindent tudsz. Túl vagy mindenen okos felnőtt. Te jól tudod, mennyi kínt bír az ember, és ennyit nem sokkal még az Isten jósága sem, és mit ér az élet. És talán azt is, hogy nem is olyan nagy dolog a halál.